Ki írta a zenét ehhez, a himnuszhoz? Erkel írta a zenét, vagy ki írta a zenét? Hölgyeim és uraim, kedves kollégák, az 1993-as ötös a eseménysorozatú főpontjához érkeztünk az ötös ünnepéhez. Az ötös ünnepék hagyományosan az ötös előadással. Ebben az évben az ötös előadás Erdős Klászlónak fogja tartani, akik tisztelettel köszönő körökben, és megköszönnek napjával az előadásnak megtartását. Engedjék meg, hogy pár szóval bemutatom Erdős professzor történetét. Erdős professzor úr Budapesten született, és a mi egyetemünkhöz tanult, és a mi egyetemünkhöz is szerzett doktori diplomát 1934-ben. 1934-től 38-ig az Egyesült Királyságban dolgozott, majd pedig 1938-tól 54-ig az Egyesült Államokban. 1954 után hazatért, 1956-ban a Magyar Tudományos Akadémia tagja lett. A magyar kitüntetések közé tartozik a Kossuth díj és az állami díj, amelyet az előző 1958-ban a 1983-ban. A számtalan nemzetközi kitüntetések közül ezeken kiemelkedik az 1951-ben kapott Koldi, az Egyesült Államokban kapott, és végül pedig a legnagyobb kitüntetés az 1984-ben megkapott Wolf díj, amelyik tegetve arra, hogy matematikai szakszerűen nincsen Nobel-díj, a Nobel-díj a kényelmi. Erdős professzor úr azon szereti nagyságok közé tartozik, amely a matematika legkülönbözőbb területeken mutatnak. Így olyan különböző szakterületeken, mint az analízis, a számelmélet, a halmazelmélet és a logikai számítás. Vannak szüket szakterületek, ahol igazi meghatározó szüksége a tudományterületnek ma, ezek közé tartozik az elemi számelmélet és a logikai. Erdős professzor úrnak számtalan dolgozatában több mint 300 tárgyalója volt, és különböző szerepében közül a 300 tárgyalója közül 50 magyar is volt. Én ezek után bőlelő szavak után megkérdem egy Nikolai hogy tartani az ötös esetben. Adok előre ezt a mikrofont, jó? Jó. És akkor nem kell kézben tartani semmit, bocsánat. Jól hallanak, ugye? Hallanak hátul is? Úgy látszik? Halló? Most jobb, ugye? Ha nem hallanak, akkor tessék tiltakozni, és akkor próbáljuk rendbe hozni. Na hát az előadás címe egy kicsit szemtelen, de nem én fogalmaztam így. Tehát nem lehet azt mondani, hogy ezek a matematika aktuális problémái. Az utolsó ilyen előadást Hilbert tartotta 1900-ban a Párizsi Matematikai Kongresszuson, és nem is teljesen biztos, hogy most volna egy földi halandó, aki tudna egy ilyen előadást tartani, de az biztos, hogy évekig kellene készülni, és egy matematikai kongresszuson kellene egy ilyet tartani, ha ugyanerre valaki képes. És én erre nem vállalkozom, talán már a magas korom miatt se, egy csomó dologról nem tudok semmit, mit tudom, algebrai topológiát, vagy algebrai geometriát, vagy logikát, ezekhez kevéssé értek, több változós függvénytanról se. Így, hogy az előadásom címe lesz mondjuk kedvenc problémáim, és mint hogy a hallgatóság egy része nem matematikus, itten elemi geometriáról és elemi számelméletről fogok beszélni. Hát kezdjük először az elemi számelméletről, mondok most két problémát, amelyek az elsőt talán 1931-ben vetettem föl, már olyan régen volt, hogy nem is vagyok teljesen biztos, hogy ez Krisztus előtt volt, vagy Krisztus után. Ez egy régi viccem különben, hogy 2,5 milliárd éves vagyok. Erre ez a bizonyíték, hogy mikor kicsi voltam, akkor a Föld kora 2 milliárd év volt, és most közismert, hogy 4,6 milliárd év. Hát nyilván a különbség van, és egyszer Los Angelesben tartottam egy előadást, aminek az volt a címe,
My first 2 billion years of mathematics. És csináltak a diákok ilyen, fölrajzoltak őrzból, aztán erdősból, aztán dinozaur, és volt egy kép, ahol egy dinozaurus hátán ülök. Na de hát hagyjuk most a viccet. Az a probléma így hangzik, kb. $500 adok a bizonyításért vagy cáfolásért. Azt hiszem talán van kréta is van. Hopp. Kapatok egy kis krétát, mert itt be vagyok fogva egy kicsit. Köszönöm szépen. Na hát a következő probléma. Legyen egész számoknak egy sorozata, A1 kisebb A2, kisebb AK, kisebb egyenlő N. És tegyük fel, hogy az összes részösszeg epsilon i, AI, azok mind különbözőek. I megy 1-től K-ig, epsilon i egyenlő 0 vagy 1. Tehát, mint ezt mondani szokták angolul, all the subsections are distinct. Tehát minden részösszeg különböző, ilyenek például 2 hatványai, 1, 2, 4, 8, stb. Na most ezek nyilván különbözőek, mert közismert, minden csecsemő tudja, hogy minden szám egyértelműleg írható föl 2 hatványai összegére. Na most az $500 probléma az, hogy vegyük azt, hogy mennyi maximum K. Tehát maximálisan hány számot lehet megadni, hogy ezek az összegek mind különbözőek legyenek. Különben hallanak hátul, és az a sejtés, hogy max K az kisebb, mint log M per log 2, tehát a 2 hatványai plusz egy konstans. És $500 adok a bizonyításért vagy cáfolásért. Azt hiszem, ez tényleg egy nehéz probléma, úgyhogy az $500 bőségesen meg lesz érdemelő, ha valaki ezt megcsinálja. Na most, mikor felvetettem ezt a problémát, több mint 60 éve, azt rögtön észrevettem, hogy max K az kisebb, mint log N per log 2 plusz log N per log 2 plusz egy konstans. Ez nagyon egyszerű. Egyszerűen megnézzük, hogy hány ilyen összeg van. Az összegek száma 2 a k-adikán. Ezek mind kisebbek, mint k-szor n, és az összegek mind különbözők, tehát ez fönnáll. És akkor logaritmálunk, és akkor egy kis számolással nyerjük ezt. Most 20 évvel később egy Leo Moser nevű kollégával ide becsempésztünk még egy 2-es faktort, és ez a legjobb felső határ, és Conway és Guy csinálták azt, hogy végtelen sok n-re 2 az n-edikénig meg lehet adni n plusz 2 számot ebben a tulajdonsággal. Tehát egyel több, mint 2 hatványai, és senki sem tud megadni n plusz 3-at. Tehát ez valószínűleg igaz, de hát erre nem tudunk semmit egyelőre. Érdekes módon, hogy egy ilyen egyszerűleg hangzó probléma ennyi nehézséget okoz. Na most hadd mondjam a másik problémát, amit $1000 adok, bizonyításért vagy cáfolásért. Különben a maximális összeg, amit eddig ki kellett fizetnem egy problémáért, a Szemerédi kapta $1000. Ha van idő, majd elmondom. Na most itt a következő lenne a probléma. Vegyük ezt a kongruencia rendszert. 0 mod 2, 0 mod 3, 1 mod 4, 5 mod 6, 7 mod 12. Ez minden egész szám kielégíti legalább az egyik kongruenciát. Hát lehetne mondani, ez nem olyan meglepő, hát vegyük ezt, hogy 0 mod 2 és 1 mod 2. Ez is minden szám kielégíti, vagy páros, vagy páratlan. Tehát itt van egy nagy különbség, itt ugyanis minden modulus csak egyszer fordul elő. Erre a problémára így jutottam, egy Romanov nevű szovjet matematikus 1934-ben még bebizonyította, hogy azon számok sűrűsége, amelyek egy prímszám és egy 2 hatvány összegére bonthatók, az pozitív. És kérdezte tőlem, hogy tudok-e megadni egy számtani sort,
csupa páratlan számból, hogy egyik se írható föl 2K plusz P alakba, és ezen gondolkodva jutottam most erre a problémára. Most az $1000 probléma, ami különben nem kellett a Romanov kérdés megválaszolásához, amit meg tudtam válaszolni, hogy ilyen számtani sor van, az most a következő. Van egy ilyen lefedő kongruencia rendszer, ahol mindegyik modulus nagy. Tehát van egy olyan véges sok kongruencia, AI mod NI, az NI-k mind különbözőek, N1 kisebb N2 kisebb NK, tehát van-e véges sok számtani sorom, mindegyik differencia különböző, minden szám kieli legalább az egyikben benne van, és mindegyik N tetszőlegesen nagy. A jelenlegi rekord az 24. És ez a probléma, hogy ilyen lefedő rendszer van, ezért adnék $1000. És ez nagyon nehéz probléma lesz. Egyszer kérdezték tőlem, tegyük fel, hogy az összes problémát, amelyet valaha pénzt ígértem, egyszerre megoldanák. Ki tudnám-e fizetni az összeget egyszerre? Hát mondtam, nem, persze, hogy nem tudnám kifizetni. De ez mi történne a legerősebb bankkal, vagy a legerősebb anyagi helyzetben lévő országgal, ha egyszerre ki kéne fizetni az államadósságot. Persze tönkre menne azonnal. Nem csak, hogy Magyarország tönkre menne, de Amerika is azonnal tönkre menne, de még Japán vagy Svájc is talán tönkre menne. Úgyhogy nem fenyeget komolyan engem a veszély, hogy egyszerre meg fogják oldani a problémáimat. Azt hiszem, sokkal nagyobb a valószínűség ennek a bajnak, hogy egyszerre kéri vissza mindenki a pénzét. Úgyhogy ha nem ha kicsit meggondolt vagyok, és nem adok ki, nem kezdek triviális problémákért pénzt ígérni, akkor nem lesz semmi baj. Akkor nem fogok bajba kerülni. Különben régen Magyarországon volt az a szokás, ha egy arisztokrata túl sok pénzt költött borra, dalra és nőkre, azt angolul jobban lehet mondani, poison, noise and bosses. A poison az a méreg, az alkohol, a noise, a lárma, a zene, és a bosses az urak, azok a nők, az a férfiak, a rabszolgák. És akkor ilyen gondokság alá helyezték. És egyelőre még engem nem kell gondnokság alá helyezni, nem adok pénzt triviális problémákra. Na jó, most adjuk ezt, és menjünk tovább. Na most sokszor csinálom azt a viccet, hogy kérdezem emberektől, matematikusoktól, hogy tudnak-e mondani olyan problémát, ami 100 évnél régebbi, és megoldatlan, és nincs a számelméletben. Persze vannak ilyen problémák, de nem olyan nagyon sokan. Na most a számelmélet tele van viszont megoldatlan problémákkal, amiket minden csecsemő meg tud érteni. Hát hadd mondjak most 4 ilyen problémát. 1912-ben az első világháború előtti utolsó nemzetközi kongresszuson, ami Cambridge-ben volt, Landau tartotta az előadást ilyen analitikus számelméletről, a prímszámokról, és különben az Cambridge persze Anglia, azt nem is kell mondani, Cambridge, Massachusetts, ami akkor még egy jó egyetem, 2 jó egyetem volt akkor már, de még nem volt egy nagy világközpont. És Cambridge, Anglia az már évszázadok óta világközpont, különben a második világháború után az első matematikai kongresszus már Cambridge, Angliában volt. Cambridge, Massachusettsben volt, tehát Amerikában, de ez a 12-es kongresszus Angliában volt, és Landau tartotta előadást, és mondott 4 problémát, unangreifbarben heutigen Stand der Wissenschaften. Tehát megtámadhatatlan a tudomány mai állása mellett. Hozzá kell tenni még egy változást, Landau németül tartotta az előadást, és sohasem tanult meg angolul igazán jól, és 12-ben még nem volt angol az általános a tudomány világnyelve, különben mikor 45-ben, 55-ben Olaszországban tartottam egy előadást, nem tudok nagyon jól franciául, úgyhogy szívesebben beszéltem volna angolul, de akkor még megkértek, hogy inkább franciául beszéljek, mert sokan nem tudnak angolul jól.
Hát ez is nagyon megváltozott, most már a nemzetközi kongresszusokon, még Franciaországban is angolul van, a legtöbb előadás angolul van. De mondjuk tehát Landau mondta, most hadd mondjam el a 4 problémát, az a következő volt. Az első volt Goldbach sejtés. Minden páros szám 2 prímszám összege. A második probléma volt, van-e végtelen sok ikerprímszám. Tehát van-e végtelen sok olyan P prímszám, amire P plusz 2 is prímszám. A harmadik probléma az volt, hogy van-e minden 2 négyzetszám között, van-e mindig prímszám. És a negyedik probléma, van-e végtelen sok olyan n szám, amire n négyzet plusz 1 is prímszám. Például 37 ilyen, vagy 101 ilyen, de senki se tudja, hogy van-e végtelen sok ilyen. És ezek akkor megtámadhatatlanok voltak, és még most is azok. Tehát azóta elmúlt 80 év, és nagy fejlődések vannak, de röviden el tudom mondani, hogy mit tudunk azóta, amit akkor nem tudtunk. Például Vinogradov bebizonyította, hogy minden elég nagy páratlan szám 3 prímszám összege. És egy Chen nevű kínai matematikus bebizonyította, hogy minden szám fölbomlik minden elég nagy szám fölbomlik 2 olyan szám összegére, az egyik prímszám és a másiknak legfeljebb 2 prímfaktor. Most azt tudjuk, hogy 2 köbszám között mindig van prímszám, ezt egy Ingham nevű angol matematikus bizonyította be talán a 30-as években. De 2 négyzetszám között van egy prímszám, azt nem tudjuk. És hogy n négyzet plusz 1 alakú prímszám végtelen sok van, azt se tudjuk, csak azt tudjuk talán, hogy van n négyzet plusz 1 alakú szám, ami vagy prímszám, vagy 2 prímfaktor van. Hát ezek elképzelhető, hogy a jövő században ezek meg lesznek oldva. És egy Hardy nevű nagy angol matematikus mondta, every fool can ask a problem about prime numbers which the cleverest man can't answer. Tehát minden ostoba tud kérdezni a prímszámokról valamit, amit a legokosabb ember se tud megválaszolni. Hát ez hosszú ideig így fog maradni. Viccből szoktam mondani a következőt, itt van ez a probléma, van-e végtelen sok olyan P prímszám, amire 2 a P-edikén mínusz 1 is prímszám. Ez leírhatatlanul nehéz probléma. Ezek a számok már Euklidesnél előfordultak, ugyanis ez valószínűleg talán már Pitagorászra megy ez a dolog. Egy számot akkor nevezünk tökéletesnek, ha megegyezik az osztóinak összegével. Mondjuk a 6 az 1 plusz 2 plusz 3. A viccből mondtam, egy tökéletes család az, ha 4 gyerek van. Ugyanis akkor a szülők és a gyerekek száma az egy tökéletes szám. 6 az 1 meg 2 meg 3. A következő tökéletes szám az 28, hogy a 28 osztolja 1, 2, 4, 7 és 14. 28-at nem számítjuk bele, és ugye az osztók összege 28, a következő az 496. Na most bár a görögök tudták, valószínűleg már Pitagorász tudta, hogy egy szám akkor tökéletes, hogyha ilyen alakul, hogy 2 a P-edikén mínusz 1-szer 2 a P mínusz 1-edikén, ahol P az prímszám, és ez is prímszám. És aztán Euler bebizonyította, hogy minden páros tökéletes szám ilyen alakul. És senki se tudja, hogy van-e páratlan tökéletes szám, és belátható, hogy időn belül nem is fogjuk ezt tudni. Na most az a probléma, van-e végtelen sok páros tökéletes szám, tehát van-e végtelen sok prímszám, P prímszám, amire ez is prímszám. Hát ugye az első P, amire ez nem prímszám, az 2 a 11-én mínusz 1, az 23-szor 89. 2 prímszám szolgata. Erről a matematikusok és a fizikusok sokszor szekírozzák egymást ilyen viccesen, és erre így mondja egy matematikus, ugye 2 a négyzeten mínusz 1 az prímszám, 2 a harmadikán mínusz 1, 2 az 5-én mínusz 1, 2 a 7-én mínusz 1. Hát 2 a 11-én mínusz 1 az nem prímszám, de ez egy kísérleti hiba. Tehát föltettük, hogy az mindig prímszám. Persze erről szó sincs, nem tudjuk, hogy van-e végtelen sok ilyen prímszám, és néha mondom viccből, hogy az a kérdés, hogy van-e végtelen sok 2 a P-edikén mínusz 1 alakú prímszám,
az talán a legnehezebb, ha nem is a legsürgősebb probléma, amivel az emberiség szembe áll. Hát elképzelhető, hogy ennek a világegyetemnek a létezése alatt nem lesz bebizonyítható. El lehetne képzelni azt, hogy egy bizonyítás olyan hosszú, hogy be se fér a világegyetemre a bizonyítás. Túl hosszú a bizonyítás. Erről van a következő vicc, biztos tudják ezt a talán a leghíresebb megoldatlan problémát, hogy x az n-én plusz y az n-ére. Azt állította, hogy bebizonyította, hogy x az n-én plusz y az n-ére egyenlő z az n-én nem megoldható n nagyobb, mint 2. És azt írta, erre csináltam egy csodálatos bizonyítást, de a margóban nincs hely ezt leírni. Valószínűleg hibás volt a bizonyítása, és soha se tért vissza erre, és most se ismert. Egy Faltings nevű matematikus most bebizonyította egy pár éve, hogy minden n-re ennek csak véges sok megoldása van. Ez a probléma, ez is teljesen minden csecsemő megértheti, és teljesen megtámadhatatlan a probléma. Na most, erről még van a következő vicc, föladták ezt a problémát egy számítógépnek, és egy pár óra múlva a számológép mondta, egy csodálatos ellenpéldát találtam, de a világegyetemben nincs elég hely, hogy leírhassam a bizonyítást. Olyan nagynak kell lenni. Na hát most hagyjuk talán a számelméletet, így különben hadd mondjak el egy viccet. A Hajnal András egyszer a következő kecskerémet csinálta, kellett nekem számelmélet, minden jókom ám elszélet. Nem a legjobb vers a világban. Én is szeretek, én csináltam egyszer a következő verset, helyesben loptam a következő verset, butul az öreg, eliramlik a tétel. Ezt tudják, hogy ezt honnan loptam, és kértem a Turánt, hogy fejezze be, ő ezt így csinálta, hogy butul az öreg, eliramlik a tétel. Nem fog az agy, nem ízlik az étel. És a legnagyobb baj, és ezen kell csak sírni, hogy nem tud mást, mint verset át meg átírni. Na most, nem tudom, mennyi időm van még, úgy 3 előtt be akarom fejezni. Tessék? Te, hogyha közel vagyok a 3-hoz, akkor emeld föl a kezedet. Na jó, most akkor térjünk át a geometriára. Az első ilyen tételem az úgynevezett Erdős-Mordell egyenlőtlenség, az így hangzik. Ezt én sejtettem 32-ben, és Mordell 2 évre rá megcsinálta. Nem teljesen triviális még most se. Van egy háromszög, belül egy pont, itt a merőlegeseket bocsájtunk, és összekötjük a csúcsokkal. Akkor be kellene bizonyítani, hogy ennek a 3-nak az Nem hallják, mert nem konzultál a másik. Mi a baj? Most hallják? Nem működik a mikrofon. Hát mit csinálja? Most sem működik? Most működik, igen, jó. Tehát akkor az Erdős-Mordell egyenlőtlenség így hangzik. Veszek egy háromszöget, benne egy pontot, merőlegeseket bocsátok, összekötöm a csúcsokkal. Ennek a 3-nak az összege az nagyobb, mint 2-szer ennek a 3-nak az összege. Egyenlőség csak akkor, ha a háromszög egyenlő oldalú, és ez a középpont. Nem teljesen triviális a bizonyítás. Mondhatnám, hogy nincs időm elmondani, ez nem lenne teljesen igaz, egyszerűen nem emlékszem, hogy hogy csináltam volna. Tehát nem is fontos, hát nem kell most bizonyítani. Na most 1933-ban van egy nagyon szép könyv, Hilbert Kohn Fossentól, Anschauliche Geometrie. Nem tudom, magyarra talán nincs lefordítva, angolra lefordították. És miközben a könyvet olvastam, a következő kérdés jutott eszembe. Ha van n pont a síkban, vagy mondjuk van n pont, nem fontos, hogy a síkban vannak, és akkor mindig van n pont, amelyek nincsenek mindegy egyenesen. Föltetjük, hogy a síkban vannak, mert levetítetjük a síkra. És nincsenek mindegy egyenesen, akkor van mindig egy olyan egyenes, ami pontosan 2 ponton megy át. Tehát ha van n pont a síkban, amelyek nincsenek mindegy egyenesen, akkor mindig van egy olyan egyenes, ami pontosan 2 ponton megy át. Azt hittem, hogy ezt rögtön be fogom bizonyítani, de nem tudtam bebizonyítani. És aztán elmondtam Gallainak, Gallai Tibornak azt a problémát,
aki rövidesen talált egy nagyon szép bizonyítást. A legszebb bizonyítás az Ellen Kellytől való, ami egy kicsit egyszerűbb, mint a Gallai bizonyítása, amit mindjárt elmondok most, de az Ellen Kelly azt is kiderítette, hogy ez a sejtés tulajdonképpen nem én vagyok az első, aki ezt sejtette, ezt már Sylvester sejtette 1893-ban. Tehát 40 évvel korábban, és egy angol, mondjuk egy folyóiratban jelent meg, Educational Times, ami azóta megszűnt, de megoldó nem érkezett, úgyhogy amennyire tudjuk, Gallai volt az első, aki ezt bebizonyította. Na most hadd mondjam el az Ellen Kelly bizonyítását. Tehát van N pont a síkban, amelyek, most hallanak engem? Van N pont a síkban, amelyek nincsenek mindegy egyenesen. Összekötjük bármely két pontot, és vegyük a legkisebb távolságot egy ponttól egy egyenesig. Hát ezt rajzoljuk föl, itt van az egyenes, itt van a pont, ez a legkisebb távolság. Na most, ha ez egy egyenes, az két ponton megy át, de tudjuk, hogy ha a sejtésünk nem lenne igaz, akkor minden ilyen egyenesen legalább 3 pont lenne. Tehát akkor föltetjük, hogy ezen a részen van 2 pont. Mondjuk itt az egyik pont, itt a másik pont. Összekötjük ezt a 2 pontot, és ebből leutóbb rajzoljuk a merőleget. Hát minden csecsemő látja rögtön, hogy ez a távolság kisebb, mint ez a távolság, mert a derékszöge 3-szög magasság az kisebb, mint a befúvó. És akkor ellentmondásra jutottunk, és ebből csak úgy tudunk szabadulni, hogy föltesszük, hogy van olyan, hogy bebizonyítottuk, hogy van olyan egyenes, ami pontosan 2 ponton megy át. Tényleg egy gyönyörű bizonyítás, erre viccből szoktam mondani, hogy ez a könyvből van. Van ez a viccem, hogy Istennek van egy végtelen, egy transfinit könyve, amiben benn van minden tétel és a legszebb bizonyításuk. És ez nyilván a könyvben van ez a bizonyítás. Szoktam mondani, hát Istenben nem is kell hinni mindenkinek, de a könyvben kell hinni. És még azt is föltetjük, ha akarjuk, hogy a könyv az tulajdonképpen maga Isten. Eddington és Jeans, akik írtak ilyen kozmológiáról sokat, azok mindig hangoztatták, hogy Isten az bizonyára egy matematikus volt. Nem egy mérnök volt, hanem egy matematikus. Tehát akkor föltetjük, hogy ő a könyv tulajdonképpen. Ez tényleg egy gyönyörű bizonyítás. Most itt még sok probléma van. Például kérdezhetjük, hogyha van N pont a síkban, nincsenek mindegy egyenesen, hány ilyen Gallai féle egyenes van? A jelenlegi rekord az 6n/13. Valószínűleg n-féle a helyes szám, de erre egyelőre nincs jó bizonyítás. De egyik se nem ennyire egyszerű, mint ez a csodálatos bizonyítással Kellynek. Különösen butának érzi magát az ember, ha sokáig gondolkodott ezen, és nem jött rá. Na most van egy régebbi geometriai probléma, ami Klein Esthertől való, amit úgy neveztem a happy end problém, ezt mindjárt meg fogom magyarázni. Klein Esther akkor, hát az régen volt, az 32-ben volt, talán igaz se volt. És Klein Esther éppen visszajött Göttingából, és a következő kérdés jutott az eszébe. Könnyen belátható, hogyha van 5 pont a síkban, mely nincs 3 egyenesen, akkor mindig van közülük 4, amelyek egy konvex négyszöget alkotnak. Hát ez nagyon egyszerű bizonyítást csinált rá. Ha van 5 pont a síkban, tekintsük a legkisebb konvex poligonton az 5 pontot tartalmazza. Úgy lehet elképzelni, hogy a pontokban van egy telegráfpól, hogy is mondják, egy ilyen telegráfpózna, és összehúzunk egy spárgát olyan rövidre, amire lehet, és ez lesz a legkisebb konvex poligon. A matematikai definíció az lenne, hogy vesszük az összes konvex halmazt, ami tartalmazza a pontjainkat, és ezeknek a közös része lenne ez. Valami baj van megint ezzel, mert mellékzajaj van. Na most, hát vegyük a legkisebb konvex poligont, ha ez 4 szög vagy 5 szög, akkor készen vagyunk, ha 3 szög, akkor van belül 2 pont, ezeket összekötjük, az egyik oldalt nem metsz, és itt van a konvex négyszög. Hát egy szép bizonyítás. És aztán kérdezte a Klein Esther, igaz-e az, hogy minden n-hez van egy olyan fn, hogyha van a síkban fn pont, amelyek nincs 3 egyenesen, akkor kiválasztható közülük n,
ami egy konvex n-szöget alkot. Ennek van az egész problémakörnek van egy nagyon szép leírása, van egy könyv, ez az Art of Counting, Leibniz így nevezte a kombinatorikát, és ebben van kb. Ezt az MIT Press adta ki, és van kb. 60 cikkem, Spencer adta ezt ki. Sajnos ezt nem lehet már kapni, mert elfogyott. De azt hiszem megvan a Matematikai Intézetben is, talán itt is. És az előszót Szekeres írta, és azt nagyon szépen leírta ennek a problémának a történetét. Na most tehát Szekeres sejtette, hogy ez az Fn ez egyenlő 2 ad n mínusz 2 plusz 1. Erre Turán és Makai, ez az öreg Makai, csináltak egy nagyon szép bizonyítást, ha n egyenlő 5. Tehát, tessék, megint nem hallani? Most már jó, ugye? Nem tökéletes az a mikrofon, de... Tehát ha 9 pontból mindig ki lehet venni egy konvex ötszöget, a Turán és Makai ezt megcsinálták, ez így ment a bizonyítás, vesszük a legkisebb konvex poligont, ami tartalmazza a 9 pontot, hogyha ez egy ötszög vagy nagyobb, akkor készen vagyunk, tehát csak a négyszög és a háromszöget kell vizsgálni, és a négyszögre csinálta a Turán a bizonyítást, ami nagyon elegáns, a Makai a háromszögre csinálta, az egy kicsit komplikáltabb, és nem emlékszem teljesen a bizonyításra, de a négyszögre elmondom. Hát a legkisebb konvex poligon egy négyszög, és 5 pont van belül. Ha ez az 5 pont egy konvex ötszög, akkor kész vagyunk. Ha nem, akkor kell lenni egy háromszögnek, és belül egy pontnak. Ezt most itt összekötjük, ez 3 részre bontja a síkot, legalább az egyikben van 2 pont, és itt van a konvex ötszög, amiben 2 pont van. 5. Hát ez szép bizonyítás volt. És F6 az egyenlő 17, valószínűleg az nincs megcsinálva. Na most a Szekeressel bebizonyítottuk, hogy Fn az nagyobb vagy egyenlő, mint 2 ad n mínusz 2 plusz 1. Ez a magyaránál jelent meg, és másrészt bebizonyítottuk, hogy kisebb, mint 2 ad n mínusz 4 ad n mínusz 2 fölött. És Szekeres szépen leírta ezeket a dolgokat az előszavában. Na most ezt azért nevezem happy endnek, ezt jobban tudom angolul, happy end problemnek, ezt jobban tudom angolul mondani, Esther Klein captured Szekeres, talán magyarul úgy mondom, hogy behálózta Szekeres, és boldogan éltek Ausztráliában, és még most is élnek. Szekeresnek nemrég volt a 80. születésnapjára egy meeting Sydneyben, és az én 80. születésnapom most volt, és emlékemre lesz egy meeting Keszthelyem, és a Szekeresek el fognak erre jönni, ha élünk. Hogy megéljük-e a 90. születésnapot, az majd kiderül. De tudják, a Szép Ilona című versben van egy ilyen, hogy Mátyás király isznak az ő egészségére, ő inkognitóban van, és azt mondja, addig éljen, amíg a honnak él. Hát én így mondhatnám, addig éljen, amíg a tudománynak és az emberiségnek él. De amíg nem butult meg teljesen. De egyelőre még mind a hárman jó egészségben vagyunk. Na hát ez itt van egy csomó érdekes probléma. Például, amikor meglátogattam egyszer a Szekerességet, talán 1975-ben, akkor kérdeztem, hogy igaz-e az, hogyha n elég nagy, ha van egy GM, csak GM elég nagy, és van GM pont, nincs 3-1 egyenesen, akkor mindig kiválasztható közülük egy konvex n-szög, aminek a belsejében nincs pont. Triviális, ha 5 pont van, akkor mindig kiválasztható egy konvex négyszög, aminek a belsejében nincs pont, ez triviális, és egy Harvard nevű matematikus csinált egy bizonyítást, hogy 10 pontból mindig kiválasztott egy konvex ötszög. Tehát nem 9, itt 10 a válasz. Ugye a
Turán-Makai tételből következik, hogy 9 pontból kiválasztható egy konvex ötszög, és a Harbord csinálta, hogy 10 pont kell ahhoz, hogy ki lehessen választani egy konvex ötszöget, aminek a belsőben nincs pont, és 10 az nem javítható. És akkor írta nekem a Harbord, hogy azt hiszem 7-re már nem lesz igaz a tétel, 6, ha nem tudom. És tényleg aztán egy Hanson nevű angol, kanadai matematikus bebizonyította, hogy 7-re már nem igaz, és 6-ra most sincs eldöntve a kérdés. Úgyhogy itt sok problémát lehet fölvetni, amelyek nem igaza, amelyek nem eldönthetők. Most 46-ban fölvetettem egy csomó új geometriai problémát, még egy párat el akarok mondani ezek közül, de ezek még erősen nyitottak. Itt a következő lenne a legegyszerűbb kérdés. American Mathematical Monthly-ban van erről egy cikkem. Ha megadok n pontot a síkban, legalább hány különböző távolságot határoznak meg? Ugye n pont van a síkban, lehet, hogy mindegyik távolság különböző, de most azt akarom, hogy legalább hány különböző távolság van, és a sejtés az, amit nem akarok most részletezni, mert nincs olyan sok idő, hogy konstanszor n per dök log n. A síkrács adná ezt, ha igaz. És ezért adok $500. Akár a bizonyításért, akár a cáfolásért. Most lehet hallani? Na most, ehelyett csináltam azt, hogy 4 döken különböző távolság van, aztán a Moser 6 évvel később javította n a 2/3-ánra, és talán 10 éve a Fenchong csinálta n az 5/7-én. És n a 3/4-én most már megvan. De ettől nagyon messzire vagyunk. És egy sokkal egyszerűbb kérdés lenne a következő, ha megadok egy konvex n-szöget, akkor mindig van egy pont, a konvex n-szögnek egy csúcspontja a konvex n-szögnek, amitől nincs 4 pont egyenlő távolságban. Ez még most sincs megcsinálva, és ez is nagyon nehéznek látszik. Na most még egy pár dolgot szeretnék mondani, aztán befejezem az előadást. Visszatérjek egy pillanatra a számelméletre. Volt Van der Waals, hallani most? Van der Waardennak volt egy gyönyörű tétele, amit Schur sejtett, hogyha az egész számokat beosztjuk 2 részre, akkor legalább az egyik rész tartalmaz egy tetszőlegesen hosszú számtani sort. Nagyon könnyű belátni, hogy nem végtelen számtani sort, ezt nem lehet megcsinálni. Nagyon egyszerűen, ha úgy osszuk be a számokat 2 részre, hogy a hézagok nagyobbak és nagyobbak lesznek mind a kettőben, a végtelen számtani sor persze nem lesz. De tetszőlegesen hosszú számtani sor van. Ezt csinálta Van der Waarden 1927-ben talán. Na most a 30-as évek elején Turán és én a következő messze menő élesítést sejtettünk. Nem kell a számokat 2 részre osztani. Ha van egy rész, aminek a sűrűsége pozitív, tehát ami legalább epsilonszor n számot tartalmaz n-ig, ha n elég nagy, már ez is fog tartalmazni egy tetszőlegesen hosszú számtani sort. Tehát ha RKM jelenti azt a legkisebb számot, vagy ha RKM számot megadok n-ig, akkor ez már tartalmaz egy k-tagú számtani sor, és azt sejtettük, hogy RKM per n az a nullához tart. Ezt nem vettük észre az elején, hogy ez mennyire nehéz ez a probléma, de aztán kiderült lassanként, és végül $1000 ígértem ennek a bizonyításáért, és 1972-ben ezt megcsinálta Szemerédi. Akkor éppen Amerikában voltam, és beteg voltam, és telefonáltam a Hajnalnak, hogy jó-e a bizonyítás. A Hajnal írta át Szemerédi bizonyítását, akkor a Szemerédi borzalmas rosszul írt. És Hajnal azt mondta, hát nem vagyok teljesen biztos benne még, de $500 már megvenném az $1000. Különben akkor azóta Szemerédi nagyon jól megtanult írni, de egyszer, ha jól emlékszem, a Szemerédi és Hajnal fogadott a Szemerédivel, hogy nem fogja tudni elmondani a bizonyítást, hogy végtelen sok prímszám van.
És majdnem megnyerte, helyesen, úgyhogy ne legyen hiba benne. És majdnem megnyerte hajnal a bizonyítást, a fogadást. De itt el tudtam mondani a szemre. Azóta nagyon fejlődött, most teljesen normálisan tud előadni. Elemír vonalon, tehát diák kezdőknek is, és komoly matematikusoknak is. Tehát ez régen volt, ez több mint 20 éve. Na hát a Szemerédi megnyerte ezt a fogadást, és az $1000 megkapta. És most hadd mondjam el a $3000 problémát. Van egy ősi sejtés, hogy a prímszámok tartalmaznak tetszőlegesen hosszú számtani sor, ez máig sincs megoldva. A leghosszabb számtani sor talán 21 tagú, és ezt számológépekkel lehet csinálni. Mondjuk egy 10 tagú számtani sor az így megy, 199 plusz L-szer 210. Ez mindig prímszám, ha elmegy 0 és 9 között. Akkor ez mindig prímszámot állít elő. Na most, ezt egyelőre nem lehet bebizonyítani, és a következő probléma jutott eszembe, ami eldönteni a kérdést, és ezért adnék $3000. Igaz-e a következő, ha van egy végtelen sorozatom, egész számokból, a reciprokértékek összege divergens, akkor igaz-e az, hogy ez a sorozat tartalmaz egy tetszőlegesen hosszú számtani sort. Ez nincs még megcsinálva, és mint hogy már Euler bebizonyította, hogy a prímszámok reciprokértékének összege divergens, ez a sejtés igaz, ebből következne a sejtés, hogy tetszőleges hosszú számtani sor van a prímszámokban, de ez egyelőre a tudomány mai állása mellett reménytelen. És gondoltam, hogy talán a jövő században ez el lesz döntve.